Sziasztok gyerekek! Hogy bírjátok a meleget? Vízparton vagytok, vízben, vagy pedig otthon a lakás hűvösében hűsöltök? Elnézést, ha megizzadok közben, a sminkesem szabadságot vett ki. És gondoltam ebben a kellemes melegben, ami egy kissé beagyasztó is, egy érdekes és elgondolkoztató témát vetek föl. Valahol olvastam egy apokrif történetet Jézusról, biztos, hogy annak idején ugyanilyen meleg volt, hogy járkált valahol vidéken a tanítványaival, és szombatnapon látott egy földművest, aki ott kapálgatta a földjét. Megállt, tanítványai köré sereglettek, és ő így szólt: áldott vagy, ha tudod, mit teszel, de átkozott, ha nem. Nagyon súlyos, nagyon kemény szavak ezek. És az ember önkéntelenül elgondolkozik, hát mit akart ezzel mondani Jézus, mi volt a tanítása, hát hiszen mi is a mi emberi ítélkezésünkben, ha valaki nincs tudatában a tettei súlyának, azt általában mentő körülményként tudjuk be, hát akkor most hogy lehet, hogy itten mit kellett neki tudni, hogy mit tesz, és ha tudja, akkor áldott, és ha nem tudja, akkor átkozott. Nagyon kemény szavak ezek, de ugyanakkor nagyon mély értelme rejlik bennük, és hát jó pár évvel ezelőtt egyszer egy ilyen eléggé zárt irányvonalat követő gyülekezetbe járó személynek elmondtam ezt a történetet, és nagyon örültem, hogy ő ezt meg tudta fejteni, és rájött, hogy mi ennek az egésznek a jelentése, bár a következtetéseket ugye nem vonta le belőle. Hát ugye szombatnap volt, és szombatnap a zsidók törvénye szerint ugye tilos munkát végezni, azt csak a Jóistennek kell szentelni, és bizony egy nagyon súlyos vallási törvényszegés volt a szombatnap megszegése, ugye Jézust is ezzel fogták fel, hogy szombaton gyógyított át, megszegte az Úr parancsolatát, miszerint ugye szombatnap nem szabad dolgozni. És ő mégis azt mondta ennek az embernek, hogy áldott vagy, ha tudod, mit teszel, és átkozott, ha nem. Ebből az következik, és az ennek az egész tanításnak a lényege, hogy ugye nem az a fontos, és nem az számít, hogy mit cselekszünk, hanem hogy azt milyen tudatállapotban cselekedjük, milyen tudatállapotban vagyunk, miért. Ugyanis ennek az volt a jelentése, azt mondta Jézus ezekkel a szavakkal a földművesnek, hogy ha te a jón és a rosszon, a bűn fogalmán fölülemelkedsz, ha te tudod, hogy mennyei atyám örökké munkálkodik, ugye Jézus is így védekezett, amikor a gyógyításért perbe fogták, ha te tudod, hogy Isten örökké munkálkodik, és te az Istennel szinte egyé válva a belső szabadságodban műveled szombatnapon is a földedet, akkor te egy áldott ember vagy. Egyrészt, mert a bűn fogalmán, a jón és a rosszon fölemelkedtél, Istennel egységben érzed magad, és a belső szabadságod megnyilvánulása a szombati kapálás, ami a bűn fogalmában élő embereknek a legnagyobb törvénytelenség és vallási kihágás és Isten ellen való cselekedet. Ha te ellenben
a bűn fogalmában élsz, elkülöníted jó és rosszat, és bűnnek tartod azt, amit cselekszel, és mégis megcselekszed, akkor átkozott vagy, mert akkor a lehető legrosszabbat tetted önmagaddal, mert ítélkezést fogsz a magad fejére vonni, hiszen az ítélkezés, azaz a bűn tudatállapotában vagy, és most elnyomod esetleg önmagad ítélkezését, és megdumálod magadat, hogy nem baj, meg nem számít, de ez vissza fog hatni rád, és amikor az életfilmed lejátszódik majd az életed végén, akkor előbb-utóbb ez az elfojtott vagy elnyomott ítélkezés, ez föl fog szabadulni, és nagyon szigorúan fogsz ítélkezni önmagadon. Ugye amikor Jézus azt mondta a farizeusoknak, hogy ti mind bűnösök vagytok, akkor ő azt nem úgy értette, hogy ti mind megszegitek az általatok is kialakított részletes szabályrendszernek a törvényeit, hanem úgy értette, hogy ti mindnyájan a bűn fogalmában éltek. Ezért is nem tudott ugye szót érteni a bírálóival, mert míg a bírálói a bűnös alatt azt értették, aki a bűn szabályait megsérti, Jézus a bűnöst azt úgy értette, hogy a bűn fogalmában, a bűn tudatállapotában, az ítélkezésben élő. És ugye nagyon nehéz a bűn fogalmán túllépni, ezért is mondja Jézus, hogy áldott vagy, ha tudod, hogy mit teszel, ha te fölemelkedtél, a tudatod már fölemelkedett a bűn fogalmán, mert ugye félünk az ismeretlentől, annyira beleszoktunk a jóba és a rosszba, hogy félünk kiemelkedni belőle. Amikor valaki a bűn fogalmán túlmutatóan nyilvánul meg, vagy nyilatkozik meg, akkor az emberekben ösztönösen félelem támad, mert ugye mindenki magából indul ki, és aki a bűn fogalmában él, az állandóan erősen elkülöníti magában a rosszat, és igyekszik magához vonni a jót, és attól tart, hogyha ő ezt nem tenné meg, akkor állandóan rosszat tenne. Ha nem lenne jó és rossz, akkor ugye mindenki gyilkolna. Jön a szokásos érvelés. József Attila nem egy gyilkos hajlamú ember volt, amikor megírta azt a csodálatos versét, hogy tiszta szívvel betörök, s ha kell, embert is ölök. Ha valakinek tiszta a szíve, akkor már megtehet bármit, de ez nem jelenti azt, hogy a tiszta szívű emberek nagy késsel a kezükbe körbejárnak és fölhasítják mindenkinek a hasát, és mindenkinek megölik. Pont azok teszik ezt, akik még a bűnfogalmában élnek, és valakit rossznak tartanak, és ugye ezért el akarják távolítani ebből a földi világból. Tehát ne tévesszük össze a belső szabadságot a szabadossággal, és ugye ez a tanítás senkinek nem ad fölhatalmazást arra, hogy azt mondja, hogy hát én akkor láthatok, akkor én azt csinálok, amit akarok, és rosszat is megtehetek, hiszen ugye a jón és a rosszon felemelkedtem. Mint minden szellemi dologban ebben sem lehet csalni. Csak az éri el a belső szabadságot, aki megérett erre, az valóban mindent meg is tehet, de azok az emberek pontosan nem szoktak se agresszívek lenni, sem nem szoktak más életében kárt tenni. Tehát nagyon fontos ezen elgondolkoznunk, és nagyon fontos megtalálnunk azt a fogódzót, amivel ki tudunk emelkedni a polaritásba és a bűn fogalmába süllyedt tudatállapotunkból. Megszabadulunk a jó és a rossz elkülönítéséből fakadó félelmeinktől,
és elhisszük azt, hogy nem lesz két lábon járó gyilkos, és nem lesz az emberiségnek az ördöge az, aki felülemelkedik jón és rosszon, hanem az Istennel egyesül, és az Isten dolgozik benne, és az Isten munkáját végzi azon túl. Áldott vagy, ha tudod, mit teszel, de átkozott, ha nem. Sziasztok, gyerekek!